Hogyan értékeled az itt eltöltött fél szezonodat? Nagyon jó csapatba kerültem, furcsa volt, pár hét alatt beilleszkednem ebbe az új társaságba, a új játékstílusba. A csapat az nagyon jó hangulat van, mindig minden edzésen, meccsen, nagyon jól összetart a társaság. Nagyon jó csapathoz kerültem, ez bizonyítja az is, hogy 7. helyen végeztünk a bajnokságot. Ugye tavaly évvégén távoztál Orosházáról, utána kerültél Battára, vagy Békésre, bocs, előtte Orosházán voltál, úgy tudom. Hogyan értékeled ezeket az elmúlt éveket? Ugye még elég fiatal játékos vagy. Igen. Az Orosházán kezdtem az utánpótlást, vagy hát a Serdülőben ott kezdtem el játszani. Az Orosházi éveket mindig szívesen fogok visszagondolni, a békési. Hát ilyen szűk két évre arra is, jól ment a játék a Szászoronbattaira is, ott különösen jól ment minden, visszajött. Itt a kövesére is, ha bár itt még van mit bizonyítanom, úgy érzem, mert adós maradtam jó párszor a jó játékkal. Fogod is akkor itt folytatni ezek szerint a következő évben is? Igen, volt esetleg emlékezetes mérkőzésed idén? A gyöngyösi mérkőzés. Itt van a gyöngyös, amit játszottunk, nyertünk. Nekem is úgy, ahogy kijött a lépés, akkor nagyon jól esett, szerintem. Mit szeretnél még elérni esetleg? Mi az álmod a kézilabdában? Minél jobb csapatban, minél jobban játszani.